Szeptember 1-én Tiszacsegén már 6. alkalommal rendezték meg a tiszacsegei harcsapaprikás főzőfesztivált. Az esemény hagyományosan a harcsafogyasztás, valamint Tiszacsege népszerűsítését szolgálta. A rendezvény iránt óriási volt az érdeklődés, ugyanis 139 csapat nevezett a versenyre. A látogatókat a halételek mellett színpadi műsorok is várták. Kívánom ma is, hogy kötődjenek, nagyon jó barátságot, tartsuk egymást tiszteletbe, és azt szeretném, hogy a mai napon mindenki érezze magát nagyon jól, használjuk ki ezt a kellemes időt, és tényleg azzal zárom még egyszer a szavamat, hogy nagyon köszönöm államtitkár úrnak, hogy a településünknek több mint 3 milliárd forintot segítségével ezeket a fejlesztéseket meg fogjuk oldani. Nagyon köszönöm, és további szép napot kívánok mindenkinek! Köszönjük, polgármester úr, és még sok mindent köszönhetünk a polgármester úrnak, mert az, hogy ilyen szép környezetben vagyunk, ez a város tulajdona, tőlük kapjuk meg, ingyen bérmentve használatra. Nagyon szépen rendbe rakják nekünk, hogy azért kultúráltat tudjuk itt a szórakozásunkat lefolytatni. Úgyhogy köszönjük Tiszacseges város polgármesterének és képviselőtestületének, szerintem egy tapsot megérdemelnek. Duda barátommal, aki a csárdának a vezetője, azon tűnődtünk, hogy a Halászé Fesztivál sikerén felbuzdulva megérdemel ez a város még egy rendezvényt. Számomra Tiszacsege a világ közepe. Mindenki úgy értékeli, ahogy akarja. Számomra Tiszacsege a világ közepe. És úgy gondoltuk, hogy indítunk egy harcsapaprikás főző fesztivált, ahol ti is tudtok főzni, ti is részt tudtok venni, mert ugye a Halászé Fesztiválon csak mi főzünk, hozunk egy színvonalas műsor. A másik nagyon fontos dolog az, hogy mi mindent, tehát itt mindent a csárda biztosít. Ingyenes a részvétel. Én Etyeken voltam egyszer, ott a Rókusfalvi a polgármester, 15 ezer forintos nevezési díja van a lecsó főző versenynek. Mi nem kérünk nevezési díjat, minden csapat kap 2 kiló filézett harcsát ingyen bérmentve, azért, hogy meg tudja főzni, és úgy gondoljuk, maga a program is ingyenes, mi azért csináljuk, hogy itt legyetek velünk, jól érezzük magunkat, és úgy gondolom, hogy ez a 6. fesztivál az, ahol elértük a csúcsot, az egyik csúcsot, már csak azért is mondom, mert ha több csapat jön, lassan nem tudjuk hová tenni. Tehát mindenkinek mondom, aki jövőre jönni akar, szívesen látjuk, időben jelentkezzen. Több mint 140 csapat jelentkezett, és örömmel fogadunk benneteket. Öröm látni azt, végigmentünk a megyei közgyűlés elnökével, Pajna úrral is, hogy itt milyen jó hangulat van, együtt énekeltünk egy-egy sátorba. Jövőre is elvárunk benneteket, jövőre is megcsináljuk a rendezvényt. Ha megkapjuk a támogatást az önkormányzattól, állítólag megkapjuk. És szeretnénk, ha jól éreznétek magatokat, üzemi közösségeket, mindenkit szívesen látunk. Ezután jön a Fási úrnak a műsora majd, először a D-vitamin. Ők egy nagyon aranyos zenekar, lesz egy 2 órás műsoruk, közben megtartjuk az eredményhirdetését a főzőversenynek, és azt követően jön a fásimulató, azt szeretném, ha mindenki nagyon jól érezné magát. Hajrá, Tiszacsege! Tiszacsege a világ közepe! The music in the dark.
Köszönöm szépen!